Kihívtam a rendőrséget. Mi ez a fejeden? A gyerekeket kerestem. Hol, egy bányában? Nem, kint a kertben. Ott vannak. Diane, valami nagyon fontosat kell mondanom. Ez a gondolkodó pamlagom. Mi? Látni, ahol Quark kiharapta a karfáját. Fent volt a labor padlóján. Azt akarod mondani? Sikerült. Működik. A géped működik. A gyerekek tudják? Hát a gyerekek tudják. Ez remek. Nem olyan igazán remek. Miért nem? Ők is összementek. Micsoda? Meg Thompsonék gyerekei is, kb. Ekkorák, kint vannak a kertben. Micsoda? Kidobtam őket a szemétbe. Maradj itt, majd én kinyitom. Tessék. Jó napot. Önök jelentettek be eltűnt gyerekeket? Itt félreértés lesz, a mieink kint vannak a kertben. Ugye, drágám? Egy kicsit... köszönjük.